steht vor uns noch das wird das letzte Programm sein, die Polizei vorfahren. Ötödik lett meglepetésre Vitali Petrov, hatodik lett Lócz Emil, nyolcadik megelőzve a tavalyi világbajnok Jason Batum. A 7-szeres világbajnok Mihály Schumacher a 10. mögött a Pedro de la Rosa következik, Rubens Barrichello a 12. Nico Rosberg a 13. aztán Kobayashi a 14. A 18. mögötte Jarno Trulli, majd a 20. lett Timo Glock, aki a végén meg tudta előzni Di Grassi. A 22. lett Bruno Senna, Yamamoto a 23. és Kovalainen a 24. hely. A mai délutáni program tovább folytatódik, hiszen a mostani Forma 1-es második szabadedzés után következik 15 óra 55 perctől, tehát nem